Reggel annyira rohantam, hogy kiszórtam egy doboz rizst a padlóra, ezt nem volt időm már feltakarítani, mert rohadtul tehetségem. Viszont Attila se volt ma, úgyhogy most bekapcsolom a porszívót, mert jönnek a vendégek, és nem szeretném, hogyha valami disznó várná őket. Viszont a pici megtalálja, hogy hol vannak a rizszemek, hiszen már feltakarította és feltérképezte a lakást, úgyhogy minden indulhat, és mire hazaérek, tisztaság lesz, remélem. Ennyi volt, kész, minden, jöhetnek a vendégek. Ciao.